Mit járjuk-e végetlen hóvilágot, hol a halál néz ránk üres szemekkel, csak egy-egy fóka ver zajt vízbe bukva, amint felretten lépteink zaján. Hol a növény is küzdni már kifáradt, korcsult bokor leng az uzmók között, s a hold vörös képpel néz, köd megöl, halál lámpájaként a sírgödörbe. Oda vezes, hol pálmafák virulnak. A napnak illatoknak szép honába, holott az ember lelke erejének öntudatára fejlődött egészen. Ottan vagyunk. Elérgó jó napod. Lábunk alatt a föld egyenlítője. A tudomány nem győzött végzetén. Szörnyű világ. Csupán meghalni jó. Nem sajnálandom, amit itt hagyok. Ó, Lucifer, ki egykor ottan álltam az ember bölcsejénél, aki látta, mi nagy jövő reménye ringa benne, aki annyi harcát mind végig csatáztam, ez óriás síron, melyre gyászfájtlat a természet dobott. Most merengek. Első, utolsó ember a világon. Szeretném tudni, hogy bukott fajom? Nemes küzdésben nagyszerűen éj. Nyomorún éj. Törpülve ízről ízre, nagyság nélkül, és könnyre érdemetlen. Hiú, ha vagy nagy szellemedre, amit nevezni már úgy kedveled azon erőt, mely a vért lükteti és ifjú keblet eszméért dagaszt. Ne kívánj állni végre, mint tanú saját halálos ágyadnál. Ez óra csodálatos átvizsgálása ám a gazda nélkül készült számvetésnek. A hagymázos láz elriasztja mind az életláz csillámló képeit. Aztán ki tudja, melyik volt való. A végső küzdés kisszerű jaja, nagy gúnykacaj, értünk küzdelmire. Miért nem vesztem hát el a magasban, erőm és lelkem teljes érzetével? Inkább, mint így hallgatni önmagam síriratát, mit egy szellem rideg közönye tart, ki harcaimban és halálomban nem osztozik velem. Ismét fajodra ismerek könnyedben, melyel kíséred ébredésedet. Kedvenc ábrándból tiszta felfogásra. De nyugodjál meg, hisz még él fajt. Nézd, ott is áll még egy embertanú. És gazdája, így most lép ki ajtaján. E korcs alak. E torszkép volna én nagyságomnak bitor örököse. Miért hagytad látna Lucifer? Valóban, a vígasz rosszabb, mint volt bánatom. Léteznek hát mégiscsak istenek felettünk. Ím előtte megjelentek. De hát ki tudja, jók vagy rosszak-e? Menekszem tőlük, az legbiztosabb. Megállj egy szóra. Kegyelem, uram, az első fókát néked áldozom, mit elfogok. Csak hallgass meg, s ne ronts el. Hát ahhoz a fókához mi jogod van, hogy értével váltod meg a tiédet? Hogy bírok, véle hisz? Látom körülem, miként teszi a férget fürge hal, a halat a fókát meg én. És a nagy szellem veled táplálkozik. Tudom, tudom, de a kicsiny időt, melyben mozogni hágy, kegyelmesen vásárolom meg véres áldozattal. Mi gyáva nézlet? S mást te vélete. Az a különbség csak közöttetek, hogy ő fókát. Te embert áldozál az istenségnek, melyet alkotál saját képedre. Mint ez az övére. Látom harangszor, és érzem is miért. Ínségembe, hogy felmertem sóhajtani a nap jótékony istenéhez. Aki nem kér, csak áld, ki ősöregény szerint itt parancsolt egykor. Ó, bocsáss meg, s elátkozom örökre.
Ím, nagy Isten, tekints le és pirulj, mi nyomorult, kit remeknek alkotál, az ember. Nagyon haragszik, társad. Éhes ő is. Sőt, mert nem éhes. Épp azért haragszik. Mi helytelen faragsz rossz érceket? Igazság az, nem élsz. Okoskodásod a jó lakotté, míg itt társadé éhes gyomornak filozófiája. Okokkal egymást meg nem győzitek, de egyetértek rögtön, hogyha te kiéhezél, vagy ő majd jól lakott. Igen. Igen, akármint képzelődöl, mindig az állat első bennetek. És csak midőn ezt elbírát csitítni eszmél az ember, hogy nagy gőgősen megvesse azt, mi első lényeg. Méltó beszéd hozzád, Luciferhez, ki minden szentet kár örvendve vonsz a földporába. Hát minden nagy eszme, nemes cselekmény, konyhán gőze csak? Vagy oly körülmény dőre magzat, amit egytől egyig a hitvány anyag nehány törvénye mozgat? Start lekötve. S van éj különben. Azt hiszed talán, hogy Leonidas meghal a szorosban, ha ahelyett, hogy barna levesével táplálkozik egy olyan köztársaságban, melynek még pénze sincs. Lucullusi villában issza édes mámorát kelet mindenkéjének. Vagy talán Brutus meghal, ha a szép porciához hazasiet, s a harc izgalmait kiheveri egy jó ebéd után. Hogyan tenyész a bűn? Hogy a nemesség? Nem ronda lég nyomor szüléje azt, nem napvilág szabadságérzet ezt, átörökítve késő származékban, alakban és szellemben önmagát. Hányan mondták, hogy számoltak magukkal, és felköték egy fára magukat. De ha leoldák hivatlan kezek, az élet új érintkezése már feletteti velük a számadást. Ha nagy hunyad nem méltó népkörében jő a világra, hogyha szerecsen sátornak árnya reszked bölcsein, mi lesz első hőséből a keresztnek? Vagy Luther, hogyha pápa lesz esetleg, s Leó tanár egy német egyetemben. Ki tudja, nem reformálé emez, s az sújtja átkát a dúló merészre. Mi lesz Napóleon? A büszke útját nem egy nép vére egyenlíti ki. Elposhattán egy bűzhött laktanyában. Ne többet. Mind, amit csak fejtegetsz, oly egyszerűnek látszik, oly valónak, de annál kínosabb. Annál kínosabb. A babona bárgyútva kicsak, aki nem érzi a szellemet, mely köztünk hat, mozog. A babona bárgyútva kicsak, aki nem érzi a szellemet, mely köztünk hat, mozog. De testvérét felismerni a jobb, ha rideg tanott számokkal meg nem ölné. Ha rideg tanott számokkal meg nem ölné. Beszélj tehát társaddal. Meg nem állt még egy kis lecke az önismeretből. Sokan tengődtök én még a vidéken. Sokan bizony. Többen, mint ujjamon számíthatok. Szomszédimat igaz agyonverén már mind, de hasztalan. Mindig kerülnek újak, s oly kevés a fókafaj. Ha Isten vagy, tegyed, könyörgök, hogy kevesebb ember legyen, s több fóka. Lucifer, gyerünk, elég volt. No, legalább tekintsük meg nehét. Nem akarom meglátni, mert ha süllyedt a férfiú, szemünknek ronda látvány. De megvetés szül keblünkben csupán. A nő, az eszmény, e megtestesült költészet, hogyha süllyedt, torzalak lesz, mely borzadályt szül. Menj, ne lássam őt. Nem lesz-e benne régi ismerősre? Öleld meg hát. Hisz a becsületes ember halálba sértve lesz, ha így tisztességet se gyakorolsz ne én. Öleljem ezt, ki egy Aspázját tarték karomban. Ezt, kiben derengeni látom megint annak vonásait, de úgy, mintha csúkjai között állattá válna. Nő, vendégeink érkeztek ím. Lásd őket szívesen. Légy üdvözölve, idegen. Pihenj meg. Segítség. Lucifer. El innen. El. Vezess jövőmből a jelenbe vissza.
ne lássam többé áldás sorsomat, e hasztalan harcot. Hadd fontolom meg. Dacoljak én még Isten végzetével. Ébredj hát, Ádám. Álmod véget ért.